Elég vagyok. Értékes vagyok, pont úgy, ahogy vagyok. Ezért más is értékel engem. Mást is értékelek. Másokat is értékelek. Szerethető vagyok. Szeretnek is engem. Én is sokakat szeretek. Jó ember vagyok. Más is jó ember. Mindenki mindent hall, érez és lát. Tudat alatt reagál. Ezért őszinte vagyok magamhoz is, és másokhoz is. Azt teszem, amihez kedvem van. A lelkem pontosan tudja, mit miért akar tenni. Tudom, hogy mindig minden megoldódik, és mindenki másnak is. Pontosan ott vagyok, ahol lennem kell. Minden az én érdekemben. Értem, történik. Minden jó, ha a vége jó, s ha még nem jó, akkor még nincs vége. Bízom abban, hogy minden jó okkal történik. És végül megértem, hogy minden értem történik. Elengedem az eredmény iránti elvárásomat. Nem elvárom, hanem megvárom a dolgok végkimenetelét. Az élet akár egy szimfónia. Szükség van szólóra, kíséretre, minden hangszerre és a karmesterre. Mindenki egyformán fontos része a tökéletes hangzás eléréséhez. Nem az számít, hogy milyen jó valaki, az csupán gyakorlás kérdése. Az a fontos, hogy mit szeretne átadni saját szerepével. Egy pillanatig sem szabad azt hinned, hogy ha nem vagy előtérben, nem vagy fontos. Nélküled a hangzás nem lenne olyan színes és teljes. Nincsen sztár rajongó nélkül. Nincsen orvos páciens nélkül. Nincsen irodalom közhelyek nélkül. Nincsen művész múzsa nélkül. Eszeveszetten értékesnek akarjuk magunkat érezni, ahelyett, hogy csupán beleolvadnánk a hangzásba, és hagynánk, hogy megszólaljon a mű csupán azzal, hogy létezünk. Ezért hát büszke vagyok arra, aki vagyok. Ha kontrollálni akarok, kontrollálom a gondolataim minőségét. Gondolataim határozzák meg a jó hangulatomat. Erre tudatosan figyelek, és nem bántom magam a gonoszkodó gondolataimmal. Csak jó érzéssel táplálom magam, ahogy csak finom ételeket választok magamnak. Másokat is csak jó érzéssel táplálok, és csak finom ételeket választok. Romlott ételt nem eszem, romlott gondolatot nem eszem. Nyugodt vagyok. Megérdemlem a szeretetet. Mások is megérdemlik a szeretetet. És tudom, hogy ez igaz. Tudom, hogy mélyen igaz. Szeretem az életemet. Az életem pedig szeret engem.
boldogság van körülöttem és bennem. Ez lelkesít és feltüzel. Érzem, hogy élek, és szabad vagyok. Szabadon azt csinálom, amit akarok, azzal, akivel akarom. Tudom, hogy ki vagyok. Tudom, hogy bízhatok magamban. Bízom magamban, így mások is bíznak bennem. Úgy döntök, hogy hallgatok magamra, hogy bízom a megérzéseimben, az intuíciómban, és ezzel tisztelem magam, becsülöm magam. Szeretem és elfogadom magam. Így mások is így fognak irántam érezni. Az élet igaz ajándék, és igazán csodálatos. Áldott vagyok, hogy élhetek. És ebben a pillanatban semmit nem veszek magától értetődőnek. Mindent értékelek, értékelem az embereket, a leckéket, amit megtanulok. Tőlük, általuk. Hálás vagyok azért, aki vagyok. Minden a legnagyobb rendben kibontakozik. Az életem csodálatos. Igazi ajándék, és én annyira hálás vagyok. Hálás vagyok, hogy ezt a csodálatos napot elkezdhettem, vagy befejezhetem, és hogy ezt az érzést magammal vihetem a nap során, vagy álmaimban. Úgy döntök, hogy kihozom a maximumot ebből a napból. Úgy döntök, hogy mindenben a szeretetet látom meg, és ezért én nagyon büszke vagyok magamra, és szeretem, aki vagyok.